Szia, üdvözöllek! Csodás őszi napunk van, szakad az eső, na de ez minket nem térít el attól, hogy elkezdjük varni ezt a nadrágot. Ismét úgy fogom készíteni, ahogy szoktam, ahol páros dolgok vannak, mint például a zseb. Ott az egyiket már látod, elkészítettem, a másikat meg veled fogom elkészíteni, jó? Nyilván cipzárból egy van, tehát ezt előtted fogom, abból nem teszek azért két cipzárt a nadrágra. Úgyhogy nagyon jó az anyag, csak mivel hogy puha, és így össze-vissza megy, és a gép alatt is össze-vissza megy, de nem baj, sok gombostűt használunk, sokat fércelünk, de ez nálunk úgyis megszokott, jó? Nagyon szép lett szerintem a zseb, és mindenütt jól illeszkedik, de akkor nézzük, hogy jött ez létre. Amire szükségünk van, az ugye az eleje. Na most itt megint, ami olyan, nyilván, amit már mondtam, hogy feltételezem, hogyha picit komolyabb nadrágot kezd el valaki varni, akkor már ilyeneket ne kelljen mutogatnom, hogy megvartam a szűkítőt. Egyszerűen csak belevartam és megvasaltam, szűkítőt mindig összefelé vasalunk, tehát a közepe felé. Ide készítettem már a gondosan elkészített zsebzsákokat, ugye, az alsó zsebzsák, illetve a felső zsebzsák, és látod, annyira szeretem így, mert mikor varrok, akkor már minden el van készítve, minden le van egyeztetve, és akkor ilyenkor már annyira jó varni, hogy csak ide rakom, és akkor szépen varrom tovább. Na, jobban megyünk. Vasaló, és vasaló ruha, mert még vasaló ruhán keresztül is egy picit fényesedik, tehát óvatosan kell ezt az anyagot vasalni. No, akkor amivel kezdünk, ugye elő van készítve, ezt már ráférceltük. Fogom a felső zsebzsákot, aminek ugye hiányzik ez az oldalrésze. Szintaszínre párosítom, és figyelek a jelöléseimre, hogy minden tökéletesen álljon. Látod, rátőztem, és hát na, mindenütt egyezik, az oldalán is teljesen jól kifekszik, itt 1,5 centisen, még erre se viszlek el, mert ez tényleg csak egy egyenes varrás, ahol bonyolultabbat el foglak vinni, ezt itt megvarom, és aztán mutatom tovább. Megvartam, itt egy picit erősítettem, 1,5 centisen végigjöttem, és itt is egy picit erősítettem, látod, így most már megvan. Most már itt ezt a fércet kihúzom, amivel ezt rögzítettük, és első visszavágom ezt 1,5 centire itt a hátoldalán. Így visszavágtam a hátoldalán, és magából a varrás szélességből is levágok, úgy fél centire, hogy ne legyen benne ez a vastagság. Jó, most már szépen közös nevezőre van hozva. Itt ketté választom, látod, így, ahogy meg lett varva, így, és így szétvasalom a zseblapot és a nadrág elejét, jó? Tehát így ketté választom a varrás ráhagyást, és egyszerűen óvatosan itt ketté vasalom. Erre azért volt szükség, mert így szebben le tudom varni. Szebben le fogom tudni mindjárt tűzni a zsebnek a belső oldalát. Ahogy szétválasztottam a varrás ráhagyást, amit már leegyeztettem, itt van az eleje, itt van a zseb, és itt fogok varni ezen a varrás ráhagyáson 1-2 millivel, tehát a zseblapon varrok egy egyenest. Megvartam, remélem látszik. Ilyenkor én még ki szoktam fércelni, és úgy vasalom meg, mert hát szóval szebben lehetne. Itt még tudom igazgatni a kezemmel, látod, itt van a dísztűzésünk, és akkor így nem fog látszódni a szín oldalán. Tehát ezt is egy picit így áthúzom, ahogy szoktam a fércelésnél, jó? Kiférceltem, és látod, milyen szépen ráfekszik. Na most ezt is megvasalom. Szín oldalán is. A következő lépés, hogy így szépen látod, ki van fektetve, szépen egyezik úgy mindenütt, inci-finci, tényleg nagyon pincike eltérések vannak. Na most itt egy picit azáltal, hogy ezt így befelé fordítottuk, látod, ez egy picit hosszabb, de ezt majd leigazítjuk, tehát ez csak 1-2 milliméter. És most fogom az alsó zsebzsákot, és illesztem a már felvart zsebzsákkal
mindennek egyeznie kellene, mert ugye teljesen leegyeztettük, tehát nem most egyeztetek, hanem már ugye előre összelettek ezek forgatva. De nézd, hát szóval na, nem is szeretnék semmit sem mondani, tehát figyelsz az illesztési pontokra, figyelsz arra, hogy egyforma legyen így, egy pár helyen megtűzöm, hogy meg tudjam fordítani, de csak a zsebzsákokat tűzöm össze. Így meggyőződtem róla, hogy mindenütt egyezik. Megfordítottam a másik oldalra, és itt is megnézem, hogy itt is egyezik-e. Ha nem egyezik, akkor le kell igazítani. Most visszafordítom, jó? Ha nem egyezik, itt főleg, itt van egy picike kis leigazítani való. Majd mindjárt látni fogod, hogy ez miért kell, de egyébként különben mindenütt egyezik, jó? Akkor, de csak akkor, amikor tényleg mindenütt egyezik, szóval ha minden egyezik, akkor kifordítom a zsebet, úgy, hogy a fonákját lássam. A nadrágom eleje ugye erre van, itt a fonákját látom, és a fonákot a fonákkal egyeztetem, a zsebzsákokat, ezért kellett előtte leegyeztetni, hogyha majd visszafordítom, akkor biztos, hogy jó legyen, jó? Ezért kellett az apróbb dolgokat is itt leigazítani. Most tényleg nagyon pontosan egyeztetem a két zsebzsákot, ott teljesen egyezik mind a két oldal, és most ide se viszlek el, mert ezek nem olyan súlyos varatok. Innen egyszerűen a zsebzsáknak a vonalában fél centire, ugye itt csak 1 centi varrásráhagyást hagytam a zsebzsákon belül, most fél centire itt elvarrom csak az alját, és aztán jövök visszavágjuk, és utána fordítjuk, és utána mindegy francia varrást ugye úgy fogjuk letűzni. Megvartam, látod, itt így, és most ezt is visszavágom, egy olyan 3-4 millire visszavágtam, mivel állandóan itt van a vasaló, ezt csak így meg is vasalhatod, hogy még könnyebb legyen, meg még szebb legyen. Látod? És akkor most fogom és kifordítom a zsebet. Ja, mondhatnád, hogy miért nem váltottam cérnát. Kellene. De tényleg azért nem váltottam, mert itt már, amikor előkészítettünk, itt sem váltottam, és akkor gyakorlatilag teljesen mindegy, mert ott is látszani fog, akkor még talán így azt mondhatnám, hogy így dizájnos, pedig nem. Szóval azt is mondhatnám, hogy direkt, mert hogy így akkor milyen szép, de ha tényleg, ha még igényesebben szeretnéd, akkor váltasz vele, de most én ezt nem tettem meg, pedig kellett volna, na mindegy, de most már azért tartottam fölöslegesnek itt, mert itt is így van, jó? És akkor most semmi más nem csinálok, csak itt a varrásnál, itt nem kell már figyelni, hogy áthúzz az egyik vagy másik oldalra, mert ugye ez a zseb, itt mehet közvetlenül fönt a tetején a varrat, és akkor egyszerűen ezt csak kifércelem, jó? Kiférceltem, és most tudom, hogy én úgy szeretem ezeket a dolgokat. Nézd, még itt ez is kijött. Még itt is egyezik a két varrás. Na, jól van. Kiférceltem. Látod, és ha így szépen megigazítom, tök egyforma, és mivel itt a vasaló, mert tudjuk, hogy imádunk vasalni, ezért itt is rányomok egyet. Csak a biztonság kedvéért, így szépen laposan, és mennyivel egyszerűbb lesz most így félcentisen megvarni. Hát igazán ide se viszlek el, mert egyszerűen csak itt megvarrom. Hát ez egy francia varrás. Mivel ugye ellenkező színű cérnával vartam, ezért ha te is így varrod, akkor arra azért figyelni kell, hogy egyforma legyen a varrás szélesség, hogy azért esztétikailag mutasson is. Ha már lusta voltam kicserélni, jó? És akkor most is megvasalom, és akkor most már befordíthatjuk a nadrágba. Ismét egyeztetjük az oldalát, illetve az elejét és a tetejét. Jó, na ez így jónak tűnik. Egy pár helyen megtűzöm. Oké, itt a hátulján is szépen kifekszik mindenütt, nem látok sehol gyűrődést. Ismét leegyeztetted, akkor még egy csöppvaratot elvégzünk rajta. Biztosan láttad már a svédzsebes
a svédzsebes varrósulit. Itt elvégzünk egy kis biztonsági varatot, hogy ez itt ne lifegjen. Az egyeztetés után készítem el, hogy lássam, hogy biztos, hogy jó. Ezek nem fölöslegesek, csak legfeljebb többször kell tűzni, jó? Na most az a lényeg, hogy amikor így ennyire szépen el van készítve, akkor úgy kell lefordítani az elejét a zsebről, hogy itt ne mozduljon el. Tehát itt lefogom, ezt itt fölemelem, és ide teszek egy gombostűt, úgyhogy biztos nem mozduljon el. És amikor így letűztem, akkor már biztonságosabban áll a zsebem. Most viszont ki kell húzzam ezt a fércet, de hát itt ezt már levasaltuk, tehát ez itt már rendben van. Mert ugye ebben a vonalban kell majd belül varnom. Szóval most már ki tudom fordítani a zsebet úgy, hogy nem fog elmozdulni. Így kifordítom, mellé teszem, és szétszedem a varrás ráhagyásokat, látod, így. És itt, hát nagyon nem látszik, ugye, mert megpróbálok azért ráközelíteni, mert ugye itt van a belső dísztűzés, amit ugye 2 millisen tűztünk le, amikor fölvartuk a felső zsebzsákot. Na most ugyanott, innen a tetejétől egy 2-3 cm-re én ezt itt meg is tűzöm. Szét van választva a varrat. Itt, ahol már van egy varratom, itt erősítek, jövök, és itt erősítek, de itt tényleg csak egy 2-3 cm-re, jó? Megvartam, látod itt, nem látod, majd mindjárt mutatom, levágom a cérnát, jó? És talán a másik oldalt fogod jobban látni, igen, így, tehát belementem, erősítettem, most már itt fixen áll a zsebem. Hát gyakorlatilag készen is van. Amit még el lehet itt végezni, és én el is szoktam, hogy könnyebben tudja dolgozni, itt még ugye benne van a tű, ahogy egyeztettük, itt egy 5-ös öltéssel, innentől csak idáig, inkább a visszáján mutatom, egy 5-ös öltéssel innentől idáig belemegyek, hogy az ott megfogja, ne gombos tűvel, hogy ne szurkáljam agyon magam. Csak itt egy 5-ös öltéssel rögzítettem, ne pólicáljon. Na most rendesen foszlik. Jó, nem vágogatom le, mert annál jobban fog foszlani. Amit még itt elvégzek, itt gyorsan az elején, újra visszabeállítom, de hát ugye ennek már jónak kell lenni. És itt az elején, vagyis itt a tetejét is, de itt már csak ráfércelem, látod? Itt egyszerűen, mivel már egyszer ezt beállítottam, most csak összepárosítom, csak itt, innentől így idáig megfércelem. Készen vagyunk a zsebekkel, hozom a másik elejét, és most elkészítjük a cipzárt. Ide készítettem akkor a 2 eleje, a 2 gyönyörű zsebünk már megvan. Hozom a 2 alátétet és a cipzárt. Megint mennyire jó már, hogy ezek el vannak ugye dolgozva. Az első, amit fogunk készíteni, ezt megfogjuk, ami kerekedik, és ezt szint a színre ide gombos tűzöm az elejéhez, majd oda is fércelem. Ráférceltem a jobb elejére, színével van fölfelé a nadrágom, itt a zsebünk, ez a jobb eleje, és akkor ráférceltem ide, innen fönt erősítek, és 1,5 cm csak egészen idáig végigvarrom, és itt is egy csöppet erősítek. Belevartam egyenesen. Kihúzom a fércet rögtön, mert a végén annyira sok férc lesz benne, hogy már zavaró lesz. Most már úgyis bele van varva. Ezt a varrásra, ahol itt belevartam, ezt egyszerűen szétvasalom. És hát nyilván itt már ugye belevartuk a zsebet az elejéhez, és itt ezt szétvasalom. Így. Miután szétvasaltam, levágom itt a varrásszélességet, hogy ne legyen ilyen széles varrásszélesség az alátétbe. Tehát most csak itt vágom le az alátét szélességét, szokásos fél centire. Kivágtam a varrásszélességet itt. Így, ahogy szét van nyitva, ismét oda megyek a varrógéphez, és az alátéten fogok ismét varni, itt a varrás vonaltól 1-2 mm-be a teljes hosszába, ahogy rávartam. Mérnünk kell egyet, lemérjük a
Hát igen, csak ugye nekem itt a távolságokkal egy kicsit gondom van. Mert 12 centis cipzárt lőttem be, amikor ugye szerkesztettem, és hát 15 centis cipzáram van, mert mivel hát csak nem sikerült annak a csomagnak ideérni, na nem baj. Úgyhogy egy picit hosszabb lesz, itt fönt viszont egyeznie kell, mert ugye 1,5 centi itt a varrásráhagyás, és nekem itt is ez 1,5 centi ez a kis pöcök, tehát ezt teljesen ide kell helyeznem, meg kell jelölnöm, hol van ennek a pöcöknek a vége. Oda beleszúrtam egy tűt, hú, hát az éppen a legalja, na mindegy. Hát esztétikailag ez most már nem lesz olyan gyönyörű, de végül is nem fog látszani, na. Hát ezért szeretem a 12 centis cipzárt, mert akkor nem annyira esik itt le. Na mindegy, ez most már így marad. Jó, ezt megjelölöm krétával is, de a tűt is benne hagyom. És mielőtt még a cipzárt beletesszük, most ezt ott már ugye kimértük, ennek elsőbb el kell dolgozni az alját, ugye így van a kezünkbe, jobb oldala el van dolgozva endlivel, a bal oldala pedig el van ferdepántolva. Most egyszerűen átfordítom, ugye már bevasaltuk, ott ahol bevasaltam, ott átfordítom. Jó esetben, sőt mindenképpen úgy kell, ez ne nyúljon át a túloldalra, tehát az nem látszódhat ki. 1-2 milliméterrel ez majd fedje, tehát így tűzöm meg. Úgy fogok most belevarni, 1-1,5 centi indulok itt, és egy egészen picit srégen ide kijövök, de körülbelül 1,5 centivel meg fogok állni. Berajzolom, megrajzolom, hogy értsed. Jó, itt 1,5 centi, hát 1-1,5 centi között elindulok, mondjuk itt, így, és idáig jövök ki, és itt is 1,5 centivel, innen mondjuk ide, és látod, egy egészen picike enyhe ferdevonalat, tehát így fogom megvarni. Itt erősítek, és itt is erősítek, idáig jövök el. Kiugrott a kamerám, de mutatom, hogy mi történt. Jó, ezt levágtam innen, szuper. Amit elkészítettem, itt megvartam, idáig, így látod, nyitva van, és ezt a picikét meg ugye a varrás szélességeig levágtam, így, és akkor most már ki lehet fordítani. Kifordítottam, és megvasaltam. Normál esetben itt egyezteted, ott a tetején, jó, és ez 1-1,5 centivel hosszabb szokott lenni ettől a kerektől, azért, hogy majd belül szépen takarja. Jó, én most, ez most ne tévesszem meg, én lejjebb engedem, úgyis itt fogok elvarni a derekán, 1,5 centinél, úgyhogy ez még itt belefér, csak hogy egy picit érjen már túl, ne pont odáig érjen. Én akkor most itt leengedtem egy centit, de a tetejéig húzott ki. Hát ez az, amikor egy picit újra kell tervezni, és itt bejelölöm, itt is a cipzárnak a helyét. Itt viszont jelölök egy jelölést, hogy ezt innen indítottam, hogy tudjam, hogy a derekát, hogy amikor a derekát fogom, akkor miért van ez a szintkülönbség. Ide közben tettem egy jelölőfércet, mert eltűnik a krétám. Belevarjuk ebbe a cipzárt, mégpedig úgy, hogy szétnyitom, így, és ezért kellett itt nyitva hagyni, mert könnyebben fogunk tudni dolgozni. Tehát csak abban a részébe varrom bele a cipzárt, ahol az endli van. A cipzáramat így fölfelé van, tehát így nyitom, és itt kitolom, ugye, mert ezt most lejjebb toltam. Tehát a cipzáram az itt föntről fog indulni, csak ez rövidebb, tehát ezt kitolom 1 centire. Neked ezt nem kell, ha egyforma nyilván, és így rágombostűzöm a szélére, így, de egyébként itt az ütközőnél, látod, ott, ahol bejelöltem, ott kell indulni, és egészen a szélére rágombostűzöm
a cipzárat erre az alátétre, így. Szóval most így nézünk ki, bele gombostűztem, és most egyszerűen csak itt végigvarrom egy fél talp szélességgel. Itt még nem kell a talpat lecserélni sem cipzárvarró talpra, mert simán elfér mellette. Rávartam, látod, csak erre a felére. Erősítettem, itt is egy picit a végén erősítettem. Most következik az, hogy az elejét összerakom az elejével, így. Mindent illesztek. Na most itt ugyan összetűzöm az illesztés miatt, így, de itt elhagyok egy 2-2,5 centit, és csak idáig fogok most egyelőre varni, tehát itt meg is jelölöm. Körülbelül idáig fogok csak majd varni. Úgy kell egyeztetni, hogy cipzár, ameddig a cipzáram tart, onnantól kell majd varni, és ami nagyon fontos, hogy nem szabad az alátétre rávarni, jó? Na most itt egyeztetem az elejét, hogy egyforma legyen. Tényleg nagyon fontos, hogy nem varhatok az alátétre, tehát alatta kell elmennem. Varás, ráhagyás fölfele, itt is. Itt ugye egyeztetem. Ezért jó, hogyha az elején jól van kiszabva, mert akkor, ha összerakod, akkor ennek egyszerűen jónak kell lenni. Na most itt addig kell varni, ameddig van a jelölésem, ameddig tart a cipzár, tehát nekem idáig. És hogyha ezt itt kihúzom, akkor pontosan egyezik a két eleje. Látod? Egyeznie kell a két elejének. Fértelem, és akkor közelebbről meg tudom mutatni. Na most, hogy jobban átlásd, én betűztem föntről idáig, de majd, ahogy mondtam, csak a cipzártól idáig fogok most egyelőre varni, mert úgy tudjuk elkészíteni a cipzár, de szeretném, hogy átlásd. Most, hogyha nem lenne benne cipzár, mondjuk ez az alátét, ez itt nincs, akkor ugye a két eleje, a két varrás ráhagyás, a másfél centinek kellene itt egyezni, és akkor mondjuk nincs ez itt. Tehát itt egyeztetem fönt, hogy ez a kettő egyforma helyen legyen, mint hogyha össze akarnám rakni a két elejét, ennek egyforma helyen kell, hogy legyen. Itt 1,5 centi a varrás ráhagyásunk, és ha itt ezt megnézem, akkor ez 1,5 centi. Látod? Tehát, és a másik oldalon is 1,5 centi varrás ráhagyáson van, ahova rávartuk az alátétet, tehát a két elejének itt egyeznie kell, és ha szétnyitom, ennek egyformán kell jönnie, itt találkoznia kell, mert ugye ezért jó, amikor mindent leegyeztetsz a varrás elején, mert akkor tudsz viszonyítani mindenhez. Itt most ezeket már ki lehet innen venni, mert ezekre nincs szükség, csak azért tettem bele, hogy átlásd, és most nekem innentől kell varnom, mert itt van a jelölésem, a cipzárnak a helye, itt van, tehát innen kezdek el varni, és idáig, mert itt meg hagyom, hogy egy 2-3 cm, hogy majd utána tudjak vele tovább dolgozni, jó? Itt ami nagyon fontos, amikor ezt varrod, fontos, hogy nem varhatod bele az alátétet, jó? Megvartam ezt a picike szakaszt, tehát ameddig bejelöltem a cipzáramat. Na most itt jó esetben azért egy picit ez följebb szokott esni, mondom, ez most, de nem baj. Szóval most innentől idáig megvartam, ezt szóval itt nyitva van hagyva, és most mutatom, tehát ezt kell majd, ennek kellene ugye ide, így belevarni, és majd ugye ez jön ide rá. Na most, akkor úgy gondolkozunk, hogy ezt itt elhajtjuk. Most a baloldali részével foglalkozunk, és a bal oldalát terítem így ki magamnak, és a cipzáramnak megint a szétnyitva, tehát nem összezárva, hanem szétnyitva használom, és úgy, hogy itt van a cipzár, így színt a színnel rakom le, és egyeztetve elsőbb meggombostűzöm. Na most ezen nincs varrásszélesség hagyva, tudod, ez csak 8 centi volt, itt 1,5 centi van, tehát most ezt úgy mondom neked, hogy itt csak ugye el lett endlizve, az endli mellé teszem,
hogy körülbelül 1,5 centit be tudjak varni. Itt adáig tűzöm, ameddig az előbb megvartam. Látod, itt van az ütközőm. Tehát ezt odáig kell varni, viszont figyelni kell arra, hogy befogjam még ezt a kis ütközőjét a cipzáramnak, de ezért mértük be, tehát ennek itt pont jól kell kijönni, és ezért kellett nyitva hagynunk itt ezt az 1 centit másfelet, hogy tudjunk vele dolgozni. Most azért leellenőrzöm, igen, látod? Odáig ér, itt van ameddig vartam, és itt van ez a kis bütyök része. Ha így kinyitom, akkor szerintem látszik, nézd, hogy itt van az ütközője a cipzárnak, és itt van az utolsó varatom, amikor ezt a kis szakaszt vartuk le, így. Na most egyébként már innen kiveszem ezt a fércet, mert ez már így zavaró. Na, így jó. És nézd, ahogy betűztem, itt egy picike, tehát pont innen idáig fogok varni, és ez egészen picike kis átfedést teszek, tehát a cipzárt úgy fogom itt bevarni, erről az oldalról fogom varni, és úgy, hogy gyakorlatilag ebbe a vonalba fogok kijönni, ahogy itt megy az ülepe, ahol az előbb ezt a picike kis szakaszt megvartuk. Belül pedig ide tettem az utolsót, látod? Innen fogok föntről jönni, és idáig fogok varni, látszik, ahol keresztbe tűztem. Ha meg kihajtom, akkor itt meg látszik, hogy itt vartam, itt látszik, ide teszem a körmömet, itt vartam, ez az utolsó varatom, ahol erősítettem itt az ülepnél, a cipzárnál, és itt van a cipzáram ütközője, tehát hajszál pontosan odáig, a cipzár ütközőig varrok. Jó, na most én ezt belefércelem, és utána varrom meg, jó? Beleférceltem, és így sokkal jobban ki is fekszik, mint amikor tűvel van. Látod? Így van belefércelve, és látszik, hogy itt fogok jönni egy egészen lehelletnyit az előző varatom előtt, és ha így kihajtom, akkor meg látszik, hogy idáig vagyok varva, és hajszál pontosan az ütköző alatt leszek, jó? Na, akkor ezt varjuk bele. Visszaugrottam, hogy azért tényleg átlátható legyen. Ugye bele van fércelve, és a zseb felől fogom varni. Innen indulok, mert itt jobban lehet látni, és látod, itt érzem, hogy hol van a fogazata a cipzárnak, és egészen szorosan a cipzár fogazata mellett kellene, hogy menjek. Ezért én most átcserélem a cipzár, vagy átcserélem a féltalpamat, hogy egészen szorosan tudjak menni itt a fogazat mellett. Belevartam a férc mellett, látod? Itt talán látszik, levágom, hogy teljesen pont, mint hogyha folytatólagosan lenne varva. Tehát innen jöttem így, látod? Most kiveszem belőle a fércet, alatta megy el, és amit mondtam, hogy nagyon szépen találkozik a kettő. Látod? Így. Remélem, hogy látszik, jó? A következő, hogy még mindig szétnyitott alátéttel dolgozunk, és itt, ezt nyilván így lehúzom első, és itt szorosan készítek egy dísztűzést egészen a ütközőig, eljövök idáig, nyilván visszahúzom, és így végigmentem, látod, egy dísztűzéssel, 1 mm-esen a cipzár mellett. Most már gyakorlatilag benne van a cipzár, csak le kell ugye fixálni, mert ugye itt még mindig nyitva van ez, és itt meg ugye majd ezt a kis ívet meg kell adni. Elsőbb akkor fixáljuk le ezt, hogy itt ne legyen nyitva, egyszerűen csak itt szépen ráfektetem, megfogom az összes varrásráhagyást, itt megtűzöm, és akkor egyszerűen csak itt egyenesen végigmegyek egy ilyen rögzítő varrattal. Rögzítettem, és fehérrel vartam meg, pont ugyanabban a vonalban, mint ahogy letűztem magát a ferdepántot, úgyhogy most ez így már rögzítve van.
Most már nem maradt más, csak ez az utolsó. Ezt meg úgy szoktam, hogy ezt így szépen befércelem, elsőbb, így, hogy itt így látod befelé nézzen megint csak. Így, mindjárt ezt lefércelem, és utána fogom ide rögzíteni, ide passzítani. Így, na jó, elsőbb lefércelem. Ez egy fél centis átfedés körülbelül. Így. Gombos tűzöm. Miután így be van gombos tűzve, megvan az eleje, nagyon fontos, hogy még rögzítenünk kell ehhez az íves alátéthez a cipzát itt, még mielőtt levarjuk ezt a kis ívet. Én ezt is ki szeretem fércelni, mert itt a gombostól látod nem olyan szép sima, és így vasalni sem lehet, úgyhogy elsőbb ezt is itt lefércelem. Beférceltem, látod, azért így lényegesen jobban kifekszik, mint amikor gombostűt teszel bele. És akkor megfordítom, ezt fölhajtom, és azért jó, ha bele van fércelve, mert ha ezt nem pontosan varrom ehhez hozzá, akkor elhúzza az elejét a nadrágomnak valamelyik irányba. Ezt elhajtom, és akkor itt már meg tudom fogni, akár oda is gombostűzhetem, és oda tudom varni most már úgy, hogy eltolom a nadrágot, és látod, most már így el tudom tolni az összes varrásráhagyást, így, és csak ehhez az alátéthez oda tudom rögzíteni a cipzát egy egyenessel, és akkor ez sem fog most már kólicálni, és amikor ezzel meg vagyok, utána lehet kialakítani ezt a kis cipzár részt, ezt a kis ívet. Na, akkor elsőbb elvégzem ezt a kis varatot, ezt csak itt egyenesen itt így megvarrom. Tehát mindent eltolok, csak szigorúan az alátétet és a cipzát így egyenesen megvarrom. Megvartam. Látod, csak egy egyenessel oda rögzítettem, hogy ne kólicáljon. Mindent szépen kisimítok. Így. Így. Ezt itt már eleve eltolom, mert ugye majd idáig kell varnom. Így. Ezt ide félre tűzöm, hogy majd ne akadályozzon a varrásban. Megmondom őszintén, én már többféleképpen vartam. Vartam úgy is, hogy ha tudom, hogy szép ez az íve, akkor egyszerűen itt jöttem, és követtem a passzpolnak az évét, eljöttem egészen idáig a közepéig, de ahogy egyébként a nagykönyvben meg van írva, azt pedig úgy szokták, és így is csináltam már. Hát majd most megnézem, hogy melyik a jobb, mert mondtam, hogy ez az anyag annyira puha, szanaszéjjel csúszik. Ez nagyon nehéz vele dolgozni. Majd megnézem, hogy nehogy tolja, mert ha így itt varrom, és erre tolja, látod így az anyagot, akkor itt föl fog türemkedni, úgyhogy lehet, hogy belül fogom varni. Hát első megpróbálom kívül, és aztán meg majd megpróbálom belül. És úgy szokták, hogy ezt így ide teszik, és most vagy ez mellett ezt rá tűzöm, és itt így megvarrom, vagy egyszerűen körbe rajzolom. Én körbe rajzoltam, látod? Így, ugye ott fönt 1,5 centivel hosszabb. Egyébként le is mértem, mert ugye 3 centit mértünk, és ez mindenütt 3 centi. És akkor elsőbb megkísérlem itt így végigvarni, idáig, és akkor itt egy picit erősítek. Ha összehúzza, majd megnézem, akkor viszont belülről fogom varni. Jó, elsőbb megpróbálom így. Elsőre sikerült, de meg kell, hogy mondjam, hogy lépésbe vartam, és a színéről. Most már kiszedegetem belőle és hát mosással fog indítani a történet, mert a gépem totálisan összeolajozta. Na mindegy, most már kiszedegetem belőle a férceket. Elkészült a cipzár. Hát a legnehezebb része a nadrágnak nyilván, mert ez az anyag, ez egyébként is nehéz volt vele dolgozni. Hát remélem, hogy kárpótol.
hogy jó viselet lesz. Úgyhogy, na, így néz ki a cipzár akkor belülről. Mindenütt rögzítve van, és így néz ki hátulról. Ja, itt, hát én még nem vagyunk kész. Istenem, jó, még itt még látod, ahol nyitva van, ahol nyitva hagytuk, az ott nyitva van. Itt még rögzíteni fogom egy kis varattal, és még azt is úgy is szokták, hogy itt megfogják az egészet, és ezt a két alátétet itt egy retesszel itt is rögzíteni szokták, és így van kész a zseb. Ezt a két kis retesszelést még elvégzem. Most már ez a két kis apró varrás is megvan, most már itt sem lifeg, és itt sem össze van varva, látod, egy ilyen kis felde öltéssel. Végre elkészült a cipzár, így néz ki a hátulja, és így néz ki az eleje, és akkor most már össze tudjuk varni a belső szárakat, és utána pedig a külsőt, jó? A cipzárig jutottunk el, és közben ez már egy másik nap. Össze is férceltem a nadrágot, ugye, a külső-belső szárakat, illetve az ülepét. Úgy terveztem, hogy utána megmutatom a próbát, de nem tudok mit mutatni a próbáról, mert nem kell rajta semmit, de tényleg semmit javítani. Az elején, amikor még terveztük, ide készítettem, mondtam azt, hogy a nagyobbikat veszem ki itt is, így látszik, hogy van ez a leigazítás, hogy ha nem jó, akkor még mindig tudok ugye leigazítani, és ugye előre elvégeztem az elején is itt ezt az 1 centis leigazítást, illetve a hátán is, és úgy tűnik, hogy ez tökéletesen jól sikerült így ehhez az anyaghoz, mert nem kellett hozzányúlni. Ezért nincs mit mutatni a próbáról, meghúznám is az időt. Mondom, hogy mi fog történni, mert ezek már nem, tehát a cipzárhoz képest ezek már nem is varrások. Amit készítettem, mert már most nem szeretném még egyszer szétszedni, mert fölösleges. Tehát amit elkészítettem a hátán, mind a két oldalán a szűkítőt, ezt mind a kettőt befelé középre vasaltam, majd mutatom, hogy azért legyen egy menete ennek a nadrágnak. Kitettem a két hátát, illetve a kész elejét, mert ugye ma az elejével meg vagyunk a cipzárral, és szépen itt látszik az illesztési pontokat egyeztetve itt a térdnél. Itt volt egy illesztési pontom, itt is, és tényleg itt a 2 centit egyeztetve összetűztem. Meg kell, hogy mondjam, látod, teljes mértékben tökéletesen jött ki. Nagyon nem is szeretném már forgatni, mert már a végén nem lesz mit emlíznem, mert annyira nagyon foszlik. Ugyanezt megcsináltam a másik oldalával is, ugyanezt elvégeztem. Ezért kellett úgy nyitva hagynom. Na, itt egyébként föl kell bontanom, mert ahhoz meg kell varnom elsőbb a 2 szárát, hogy az ülepét össze tudjam varni. Tehát itt az ülepénél egy picit megbontom ezt a fércet, ezt itt szétnyitom, és akkor itt már mindjárt látni is lehet. Ugyanígy elkészítettem a belső hozt is, és tényleg minden. Látod, hajszál pontosan nem nagyon látszik, talán a másikon ezen sem, mert eléggé halvány már, de itt még egy picit látszik, hogy tényleg, ahol eredetileg bejelöltem, ott megyek végig, a belsejét is összevarrom, ezt fogom csinálni, ide most nem viszlek el, ami történni fog, megvarrom az oldalát, miután tökéletesen leegyeztettem mind a 2 oldalát, majd megvarrom a belső szárát, és le is fogom endlizni. Mivel ez egy vékony anyag, és ugye itt elég sok anyag van, ugye a zsebbélés, meg ugye visszahajtottam francia varrással, ezért úgy döntöttem, hogy egybe fogom itt elendlizni az oldalát, és ez hátrafelé fogom vasalni a hátába. A nadrág szárának a belső részét is, ugye itt már elendliztem az egyik szárát, de úgy döntöttem, hogy itt is egybe fogom, és ezt is hátrafelé fogom majd vasalni, és az ülepét azt meg külön mondani fogom.
elvégzem ezeket a varratokat. Tehát megvarrom a két oldalát, a belső szárát, és leendlizem. Letisztáztam. Közben ugye a belső szára el volt már az egyiknek, az elejének tisztázva, úgyhogy ezt lebontottam, úgyhogy az Atya Úristen is szöszös, mert még véletlenül sem szerettem volna azt, hogy itt dupla varrat legyen, vagy hogy rávarjak a régi varratra itt belül, úgyhogy inkább leszettem, és újra vartam, jó? Na most így, ezért szeretem inkább kétszer-háromszor megpróbálni, hogy biztos jó-e, hogy utána ne kelljen már itt igazgatni, és a varrásszélesség gyakorlatilag mindenütt egyforma legyen. Legyen már benne valami kis esztétikum. Az ülepénél nagyon fontos, hogy az eleje az ne legyen összefogva, főleg itt a cipzár alatt, mert még az is okozhat olyat, hogy az egyik vagy a másik oldalra húz, amikor fölvesszük a nadrágot. Úgyhogy én ezt úgy szoktam kiküszöbölni, hogy az elejét mindig külön van, így, és innentől meg már lehet ezt is, a hátulját is majd el lehet külön is tisztázni, de innentől már belemehetek úgy, hogy egybe tisztázom el a hátuljával, de itt a cipzár alatt ez legyen külön. Akkor most ezt a maradékot megtűzöm, itt egyeztetem az ülepénél, hogy ez egyforma legyen, tehát annyira jól jön ki minden, hogy tényleg öröm varni, de ez azért van, mert annyira sokat egyeztettünk még varrás előtt. Beledugtam a szárát, hogy így jobban lehessen látni itt az ülepét. Látod, az a lényeg, hogy szépen ívelve jöjjön, és nem szabad, hogy törés legyen benne. Most még ezt a kis szakaszt, ahol itt felbontottam, hogy meg tudjam varni a belső szárát, ezt még itt összetűzöm. Itt viszont arra figyelek, hogy itt már csak 1,5 centi varrásráhagyásom van, és így varrom meg az ülepét innen, ugye, ahol abba hagytam, egy picit erősítek, és megvarrom. Megvartam. Tényleg szeretném, ha látnád, hogy szép az íve. Szépen jön itt az íve, és most innen, nem is innen fogom varni föntről, így szépen jövök az endlivel, és itt meg egyszerűen csak kijövök belőle. Meg vagyok az ülepének a tisztázásával, és látod, itt jött így össze, itt az eleje külön van, és innen mentem bele. Eljutottunk a derekáig, ide is hoztam. Mielőtt fölvarjuk a derekát, előtte ráhelyezem az övbújtatókat, és mivel pontosan úgy dolgoztam, ahogy kiszabtam, tehát 2 centiket vettem el, így nem változik a derékpántom se, tehát mind a kettőt, az alsó és a felső derékpántomat is 2 centi varrásráhagyással összevarrom és szétvasalom, jó? Amit el fogok most készíteni. Előtte még betűzöm ezeket is, mert ezeket is meg tudom varni. Most így a nadrág színére színt színnel rárakom. Egyet teszek ide a középvonalba, mert jó, ha itt meg van húzva a nadrág, főleg ha őv van rajtunk, mert akkor szépen áll az eleje. Tehát teszek egyet a közepébe. Nagyon fontos, hogy ne így ferdén, hanem tényleg ez egyenes legyen, mert ezektől a pici apró dolgoktól lesz amúgy majd szép a végeredmény. Na most itt kijött, látod? Ilyen veled is előfordulhat. Itt kijött és nem találgathatok, hogy mégis hova fogom tenni, hanem egyszerűen lemérem itt, mert itt még látszik, hogy a zsebtől hány centire van a középpontom, 8 centi. Itt is bemérek 8 centit, oda teszek egy gombostűt. Na, akkor ezt visszahelyezem. Itt azért figyelsz arra, hogy a zseb síma legyen. Szóval ezt újra visszatűzöm. Na, akkor tudom, hogy itt van a 8 centi. Ide betűzöm.
Egyet tűzünk a háta közepébe, mert ott is kell, hogy megfogja az őt. Itt viszont figyelek, hogy eltolom a varrás szélességet a hátába, mert ugye én egybe vartam, és ide mellé teszem, hogy itt ne tömörödjenek az anyagok, és hát egyszerű a történet. Az eleje szűkít, vagy az eleje pántot összeteszem itt a háta közepével, megfelezem, és oda kerül a kettő közé a maradék. Így, és itt is ugyanúgy. Jó. Elmegyek a géphez, ezeket megvarrom, és itt is 1 centi, ugye itt 1,5 centi varrásráhagyásom van, nem kell a 1,5 centinél, 1 centinél egy oda-visszával rögzítem, mint az 5 bújtatót. Nagyon fontos, hogy amikor varrom, így, itt könnyebb mutatni, mint a gépnél, meg kell, hogy mondjam. Ezt szétnyitom, mert akkor még könnyebben tudok oda nyúlni, hogy ez egyenes legyen, tehát ne ferdén tegyem oda, hanem szépen mindegyiket egyenesen, és vigyázzok arra, hogy itt a zsebet ne gyűrjem össze, jó? Na, ezeket rögzítem, és aztán folytatjuk. Rávartam, mind az 5 rajta van. Ezeket is megvartam, 2 centinél szétvasaltam, és most veszem az övpántomat, hogy ezt fogom rátűzni. Úgyhogy szétnyitom a cipzárt. Legelsőnek az illesztési pontokat egyeztetem. Ugye itt elsőbb a szélén, és ugye tudom, hogy itt 1,5 centi varrásráhagyásom van. Itt a varrásráhagyást hátratolom, mert nem szétvasaltam, hanem hátrafelé. A másik oldalon is. Elsőbb ezeket kell, ugye a nagyobb illesztési pontokat, itt is hátrafelé a varrásráhagyás a hátába. És itt az elejénél egészen pontosan illesztem az eleje közepéhez, itt a cipzártnak ezt a részét, itt a jelölt részemhez, és itt is 1,5 centisen, és ugye figyelem a cipzárt, az ugye 1,5 centim van, itt megtűzöm. Itt a másik oldalon ugyanúgy, itt meg ezt a közepét a cipzárhoz teszem, mert ugye ez a közepe a nadrágunknak, és így illesztem oda, így tűzöm meg. Itt majd arra kell figyelni, hogy ez a kettő, tehát ez a felső, meg ez az alsó, itt hajszálpontosan egy magasságban kell majd varnunk. Tehát nagyon csúnya lesz, hogyha itt mondjuk ez lejjebb van varva, vagy följebb, és akkor kilátszik. Tehát ez pont egyforma magasságba kell betűznünk, és majd nyilván mindjárt be is fogom fércelni. Most már a meglévő szakaszokat körbe tudom tűzni. Rátűztem, és most rá is fogom fércelni, de látod, ha így kirakom, akkor szépen a középvonala ott jön, itt is beférceltem, és mondom, hogy mire figyeltem oda a fércnél, és mire fogok odafigyelni, amikor belevarrom. A legfontosabb az, hogy így felhúzom, és ilyenkor már jobb ellenőrizni, mert ugye a gombostűvel egy picit nehezebb. Ezt itt fölhajtom, ezt meg így ráhajtom, és látod itt nagyon fontos, hogy egyezzem, mert ugye ez itt fog rájönni, tehát ne legyen az, hogy ez mondjuk följebb ér, ez meg lejjebb, mert akkor nem lesz szép a találkozás. A másik az, ahogy férceltem, figyeltem arra, hogy ezek ugye egyenesen álljanak. Amire még figyelni kell, hogy a szűkítők jó irányba álljanak, tehát hogy nehogy megforduljanak, a varrásráhagyások úgy szintén, és én itt az illesztési pontnál hiába fércelek be, én mindig benne hagyok keresztbe. Itt és itt az illesztési ponton egy tűt, itt is benne hagytam, látod? Mert így megyek rajta keresztül. Megmondom miért. Itt már sok réteg anyag van, és hiába van összefércelve, el tud mozdulni egymáson, és jó, hát mondhatod, hogy most 1-2 milli nem számít, hát de, hát számítson, úgyhogy
azt ott benne fogom hagyni, és itt is figyeltem arra, hogy jó felé menjenek a varázságyások, illetve a szűkítő is ne forduljon így vissza, jó? Ennyi, amire oda kell figyelni. Elmegyek és megvarrom. Rávartam. Na most annyi, hogy ugye ezt vissza kell vágni. Hú, tele vagyok cérnával. Mindenütt cérna megyek, jó? Kihúzom a fércet, és nyilván visszavágom egy fél centire, de előtte ellenőrzöm, hogy így szépen kifektetem, felhúzom a cipzárt, és megnézem, hogy takarja-e. Igen, jó. Levágtam a felesleget, és most ki fogom fércelni úgy, hogy szépen így fölfelé tolom az ujjaimat, tehát befelé legyen a varrásszélesség, és szépen így megfércelem. Ráférceltem, egy picit meg is vasaltam. Mielőtt eldolgozom a másik övpánttal az övpántot, előtte még rögzítem ezeket a kis figyfirittyeket. Mindegyiket első elvarrom. Így szépen kifektetem, és figyelek arra, hogy alul síma legyen, nehogy valamit begyűrjek, így, és mutatom, hogy hol fogok varni. Egy fél talpnyit fogok itt varni. Erősítek, és erősítek. Tehát gyakorlatilag ide leteszem a talpat, és itt egy fél talppal elvarrom. Ez is megvan, mutatom közelről, csak egy fél talpa, így megerősítettem mindegyiket, ehhez a vonalhoz képest, belülről így néz ki, és amit mondtam, hogy vigyázz arra, hogy nehogy összecsípd, tehát mindent így ki kell simítani, jó? És most még egy dolog van vele, hogy így, ezt ugye ide kell varni, de ezt így nem lehet, hogy így szorosan, mert ha így itt ide levarrom, akkor ugye, hogyha rávarrom a másikat, ezt egy picit, ugye ez befelé lesz fordítva. Ez még meghúzza egy picit, és föl fogja húzni, tehát rátolok egy fél centit, vagy akár az ujjadat is oda teheted. Csak hát akkor jegyezd meg, hogy nem így teszed oda, hanem hogy egyforma legyen, jó? Tehát a lényeg az, hogy mindenképpen azt kell, hogy értsd, hogyha ide rá fogom varni ezt a másik felét, ugye, és így befordítom ezt az egészet, már azzal egy picit így meg fogja húzni, és az övnek is kell egy picike hely ahhoz, hogy tudjon benne mocorogni, úgyhogy egy picit rá kell hagyni. Én beleteszem akkor így a kis ujjamat, és így egyenesen itt így megtűzöm mind az 5-öt, és akkor most elmegyek, és ezeket is egyszerűen csak ide erősítem. Ez is megvan, levágtam a fölösleget, látod, oda vannak rögzítve. Na most mielőtt ezzel eldolgoznám, mivel azért akárhogy is csináljuk, 1-2 millivel el tud menni, hogy tényleg tök egyforma legyen mindenütt ez a pánt, ezért most én belülről, ettől a varrásvonaltól felmérem azt a 4 centit, amit a derekának szántunk. Szépen így kihúzogatom, minél több helyen, tehát a lehető legtöbb helyen mérem fel, és ezt így ceruzával be is tudom jelölni. Ezzel is meg vagyok, látod, egy csomó helyen fölmértem belül, és most már olyan nagy meglepetés nem jöhet. Fogom a másik pántomat, amit tök egyformán szabtam ki ugye egyszerre az elején, és amikor bevasaltuk, akkor ezt is leellenőriztük, leegyeztettük, tehát ennek egyformának kell lenni, hanem akkor nagyon durva helyzet lesz. Szóval itt kell a tetején párosítani, és azért nem azzal kell most foglalkozni, hogy itt mit jelöltünk be, mert ez egyelőre tök egyforma. Tehát a tetejéből vesszük le ennek is, meg ennek is a fölösleget, és így lesz majd egyforma befelé. Szóval azért egyeztessük már úgy oda, és nézzük meg, hogy tényleg egyforma-e. Hát persze, hogy egyforma. Látod? De azért a biztonság kedvéért, jó, nem is kell tovább nézni, ez tényleg teljesen egyformát. Egyformán szabtuk ki, ez nem lehet, hogy nem egyforma, jó? Na, akkor rá lehet tűzni most már a tetejére, végig tűzöm, végig fércelem,
és azután jövök vissza. Ezzel is meg vagyok. Na most ott férceltem, belül férceltem, amikor betűztem, utána belülről férceltem, és ott, ahol megjelöltem ezt a 4 centis jelöléseket, mert ott fogok varni, így kihajtod, így fölhajtod, és nézd, mivel ahol megerősítettem a bújtatót, az kívül esik, ahol meg fogom most varni a 4 centin, ezért megnézem, hogy most egyenesek-e. Látod? Így. Jó, tökéletes, és ezek is. Tehát, hogy nem feltén vannak-e, mert azért ne rontsuk már el a végére ezt a nadrágot, jó? Na, és amikor így meggyőződtem róla, akkor most már elkocogok a varrógéphez, és innen belülről. Most nem a varrás szélességet figyelem, hanem csak szigorúan, itt nagyon pontosan egyeztettem ezt a kettőt, mert ezt tök egyformára szabtam, és most azt veszem alapul, ahol bejelöltem a 4 centit. Tehát most egyáltalán nem figyelek a varrásszélességekre, csak kifejezetten arra, hogy ebben a 4 centiben, amit bejelöltem, ott varjak egy egyenest. Megvartam, visszavágtam itt is, ahogy így megvartam, fölfelé tolom bele a felső pántba, és itt 1 mm-esen levarrom. Ez is megvan, most már csak így jövök mindig, hogy ez is megvan, ez is megvan. Látod? Szépen végig 1 millisen, ezáltal szépen így be fog mindjárt fordulni, de nyilván fércelünk. Most már csak ezt a 2 kis sarkot kell itt eldolgozni. Mutatom. Hát ezt lehet úgy is, hogy hagyod így kockásra. Én most itt ennek a vonalába fogom eldolgozni. Itt van is ugye egy jelölésünk, itt ahol kimértük a 4 centit, és ezt egyszerűen így visszahajtod. Most ahogy vissza van tűzve, a visszatűzéssel együtt hajtod vissza, látod? Tehát innen. Tehát ha így visszahajtod magad felé, akkor a varrás ráhagyások és a dísztűzést látod, és mivel, látod, itt jön, nagyon pontosan vartunk, mert egybeesik a 2 vonal, amit még a szabásnál bejelöltünk, tehát ezt így visszahajtom, és ide teszek egy gombostűt, így, innen fogok varni, és itt, ahogy így fölvartuk a nadrágnak a tetejére ezt mi ez? A derékpántot, látod itt a cipzárnál, itt a varrás ráhagyást azt befelé fordítod, így, akár le is tűzheted, vagy le is fércelheted, ha úgy könnyebb, és úgy varrom meg, hogy ugye ez az egyenes, és ez is egyenes, tehát egyszerűen ezt így látom, hogy itt fog menni. És nem innen varrok, mert akkor nem látom, hogy hol varrok, hanem a másik oldaláról. Itt majd ezt kivágjuk, ezzel most nem foglalkozunk. Tehát ezt a varrás ráhagyást fölfelé hajtottam, így, és innen fogok varni, mert látom, hogy a cipzáromnak, az eleje, az itt jön az egyenes, és nekem itt kell varnom egy tök egyeneset, így, hogy lesz szépen egyenesben az eleje. Erősítek, és itt egyszerűen ezt a kis szakaszt megvarrom. Ezen az oldalon is látszik, de itt nem látom, hogy hova megyek bele, ezért inkább innen varrom, mert akkor látom, hogy itt a cipzár eleje, meg a nadrágom eleje, és innen varrok egy egyenest. Megvartam. Mielőtt kivágnám ezt belőle, előtte kihajtom, és megnézem, hogy elég közel mentem el, mert hogyha nem, akkor még ezen tudok korrigálni. Na, ez úgy tűnik, hogy ez azért elég jó lesz, hogyha kivágom. Látod? Szépen folytatólagosan egyenesen jön, tehát addig nem vágod ki, még nem győződsz meg róla. Én akkor ezt most kivágom. Így. És akkor most már ki tudom hajtani. Kifordítottam.
Tehát itt az a lényeg, hogy, hogy itt az eleje azért az egyenes legyen, jó? Ugyanezt elvégeztem a másik oldalával, de még nem vágtam ki, mert meg szerettem volna mutatni. Ugyanígy sarokra készítem el, és amikor kifordítom, akkor biztos tapasztaltad te is, hogyha már vartál nadrágot, hogy itt esetleg egy picit kilóg, ezért férfi nadrágokon lehet sokat látni, de egyébként már női nadrágokon is láttam, hogy egyszerűen csak itt, ugye itt megvartam egyenesen, ugyanúgy, csak most ezt az egyenest vettem figyelembe, és ezt is innen belülről vartam, hogy lássam, hogy hova jövök ki egyenesbe, látod így. És csak annyit csináltam, hogy itt a sarkát így ferdén levarrom, picit erősítek, és itt ezt sem vágom ki addig, amíg nem győződöm meg arról, hogy ez szép, tehát kifordítom, látod? És akkor így van neki egy picike kis ilyenje, mert ez a sarok itt, ha ezt felhúzom, így, itt ki szokott néha állni, na, akárhogy is csináljuk, vagy kicsücskösödik, és akkor ezt elkerülendő, itt nem áll ki, jó? Hát nem fontos beletenned, de szerintem ettől még picit ilyen kis esztétikusabb, vagy hogy szebb. Na akkor ezt kivágom, mert ez jónak tűnik. És most mielőtt eldolgozzuk itt belül, előtte 2 fércelést fogok elvégezni. Ez is néha fölöslegesnek tűnhet, de hidd el, hogy nem az. Szóval első kifércelem itt a tetejét, szépen visszafordul ez is, de ahhoz, hogy szépen be tudjam majd mérni, mert ugye itt el szeretném ugyanúgy, mint itt szegni a szélét egy ferdepántal, ezért én szeretem, hogy ezt szépen beálljon, tehát első itt a tetejénél fogom kifércelni, így belülről, és akkor majd utána mutatom a következő fércelést. Első férccel meg vagyok, itt a tetején, és a második fércre azért lesz szükség, most itt fogok alatta, pont közvetlen ebbe a vonalba, tehát a varrás vonalba fogok fércelni, úgyhogy belefogom ezt a belső pántot, és erre meg azért van szükség, hogy a belseje is tök egyforma legyen, mert akkor látni fogom, ahogy így fércelek a vonalban, a másik oldalán, hogy meddig tart ez a belső pántom, és utána itt is majd centivel szépen lemérjük, és csak levágom a fölösleget, és utána fogom csak elferdepántolni. Tehát most, amit fogok csinálni, így szépen, most már szépen beáll, gyakorlatilag meg is lehet tűzni. Tehát itt, ahol megtűzöm alul, de hát ezt egyébként egyből ki is lehet fércelni, csak azért megtűzöm, hogy lásd, hogy hol fogok fércelni, így. És látod, akkor belül látszani fog, ahogy megférceltem, hogy meddig tart. Tehát most itt ebben a vonalban ismét körbefércelem a derekát. Meg vagyok ezzel is, talán belül jobban látszik. Itt egy picit számolni fogunk, mert ha most ugye ezt elsőbb el kellene itt dolgozni, és akkor utána már csak egy varrat lesz, hogy itt levarjuk. De most, hogyha ugye ezt a 1,5-2 centi varrás szélességet itt, amit maradt, és nem is egyforma, néhol kevesebb, néhol több, és ezért kellett itt alul befércelni, hogy lássuk, hogy hol lesz majd a széle. Megnézem, hogy ez hány centi, ez 1 centi, tehát azt szeretném, hogy amikor itt majd levarrom, lefixálom ezt a részt, akkor ebbe ne menjek már bele ezzel a színnel, mert ezt fehérrel fogom letűzni. Ezért tudom, hogy ettől a távolságtól 1 centit kell lemérnem, és hozzáadok még 2 vagy 3 millit, tehát 1,2-3 millit, és ott kezdem el bejelölni. Megint ezzel így végig megyek. Jó, tehát ehhez a befércelt vonalhoz képest fölmérek 1,2 millit, egy csomó helyen, és utána azt le is vágom ott, és aztán mutatom tovább. Visszaugrottam egy kicsit, hogy lásd azért a folyamatot. Egy csomó helyen bejelöltem, és most nézd, innen elkezdtem, és ott, ahol meg vannak jelölve, egyszerűen abban a vonalban így szépen visszavágom. Nyilván vigyázzol arra, hogy alul ne vágjál el semmit, mert az igen kellemetlen lenne. És most, amit ilyen gondosan beleférceltem, azt egy laza mozdulattal kihúzom,
És ebben az a jó, hogy ezt mindjárt, miután fölvartuk a ferdepántot, ezt újra le kell ezt majd itt fércelni. Na, nem megyek ennyire előre, és mutatom a ferdepántot az aljára. Az a része van felül, ahol ki van az 1 milli, és nem teljesen innen a szélétől, mert ez itt látod, ezt még majd itt vissza kell hajtanunk, ugye ezzel fogjuk itt ezt a részt eldolgozni, így lesz szép. Tehát, hogy ne tornyosuljanak itt az anyagok, tehát egy ilyen 2-3 cm-rel kezdem el majd varni, tehát körülbelül így, és így végig varrom ezt a ferdepántot ott, ahol ugye elvágtam. A másik felén pontosan ugyanúgy jövök ki, hogy nem varrom végig, hanem itt idáig megvarrom, és úgy jövök ki belőle. Na most ezt azért nem mutatom megint végig, mert én ugye szokásomhoz híven megtőzöm, felfércelem, és utána megvasalom, és csak utána fogom levarni. Visszaugrottam egy picit, mielőtt belevarrom, hogy lásd. Beletőztem, beleférceltem, és amit mondtam, hogy itt is kicsivel előtte, és itt is nem a legvégétől fogom, és csak most egyszerűen így még megvasalom, azt még elfelejtettem, és utána itt már csak egyszerűen végigvarom. Nyilván át fogok fűzni fehérre, hogy ne rontsuk már el. Kisütött a nap, idáig esett az eső. Szuper, még jobb kedvünk van. Bele van fércelve, meg is vasaltam, most már így azért szépen kifekszik, átfűzöm a varrógépet, és fehérrel megvarom. Ennyi maradt. Hál' Istennek, azért lehet, hogy besírtam volna, hogyha nem elég. Visszaugrottam, mert az egyik felét megcsináltam. Látod, így. Ja, és a másik, hogy úgy fércelek, hogy ugyan itt fogok varni, ahogy széthúzom a varatot, tehát itt benne ugye színnel nem is fog látszódni egészen innen, de úgy fércelem, hogy itt fölötte fércelem, mert akkor nem fogom szaggatni, amikor kihúzom a fércet már a varatomat, és így is le fogja rendesen, hát itt fogok alatta menni 1-2 millivel. És a másik, hogy itt ezt a 2 sarkot, tehát az egyiket még nem csináltam meg, hogy előtted megmutassam, a másikat meg már megcsináltam. Na, akkor ezt itt végig megcsináltam, ez itt látod ilyen szép, nagyon szép és tiszta a másik oldala is. Na most mutatom ezen az oldalon, hogy hajtogatom be. Innen egészen idáig, ahol le kell hajtani, kb. 2 centivel kezdem el letőzni, hogy ott azt fogja meg, mert akkor könnyebben tudom behajtogatni ott a szélét. Tehát innen elkezdem lefércelni, idáig itt már leférceltem, tehát most csak oda becsatlakozom. Tehát ezt itt megfércelem. Hát itt a bújtatóknál itt alatta el tudsz menni ügyesen. Azért fércelek itt fölötte, mert majd itt fogok varni ebbe a vájadba. Be kell állítani, tehát addig játszol itt vele, amíg tényleg egy picit kemény. Tehát így sarokra bepróbálod behajtani, így, látod, így. A tűddel tudsz segíteni neki, így, látod? Akkor ide teszel egy gombos tűt, már ha találok. Ide a sarkába teszek egy gombos tűt, akkor itt már ugye szépen meg van fixen, ide mész, ehhez az egyeneshez, ezt szépen behajtod, és utána a 2 között tűvel kell egy picit majd rásegíteni. Így behajtom, így, ide is teszek egy tűt, és miután mind a 2 már megvan, ott is egyezik meg, itt is megnézed a színén, hogy szépen áll-e, tehát hogy egyenesen jön-e, és hogyha már tetszik, amit látsz, akkor szépen bedolgozod egy tű segítségével ide a maradékot. Így. És így fércelem le ezt a kis szakaszt. Majd most itt megvarrom, és utána itt ezt a kis szakaszt, ha nem fogja be itt, ahogy varrom, akkor majd kézzel fogom megölteni.
Itt ezt a két részt, itt egy csöppet rávasalok, hogy könnyebb legyen megvarni. Itt a szín oldalán, itt a vájadba egyszerűen csak egy csöppet itt erősítek, és megvarrom. Varrok nagyon, és eszembe jutott, hogy oké, elmondtam, hogy itt ebbe a vonalba végigvarrok, de lehet, hogy felmerült benned a kérdés, hogy jövök itt át ezen. Lehet, hogy tudod, de aki nem tudja, annak azért megmutatom, jó? Most még itt van, ami meg tudja mutatni, tehát varrok itt szépen tovább ebbe a vonalba, ezt így el tudom húzni, mert van neki egyfajta lazassága, tehát ezt így fogom, és így jól elhúzom, és eljövök egészen majdnem a másik oldaláig, ameddig csak tudok, itt ugyan ebbe a vonalba, jó, hogy be van fércelve, ezért jó, hogy be van fércelve, mert csak arra kell figyelnem, hogy ebbe a vájadba jöjjek, nem kell sietni, csak szépen lassan megyek odáig. Ha kell, akkor áthajtom így kézzel, majd felemelem a tűt, és ezt áttolom a másik oldalra, és visszamegyek ott, lehet látni, nyilván te most nem látod, mert színazonos a cérna, de lehet látni, hogy hol van az utolsó, ahol beleöltöttem, oda leszúrom a tűt, és egy oda-visszát csinálok, hogy ne utána felbomoljon, és egyszerűen jövök tovább ebbe a vájadba. Mutatom még egyszer, tehát ezt itt eltolom, elhúzom, nem nagyon látszik, tehát így elhúzom, de mondom, hogy csinálom, és szerintem úgy érthető, elhúzom, és eljövök egészen addig a vájatig, ameddig csak ez engedi, jó? Ameddig csak engedi, így, majd megemelem a tűt, ezt áttolom, és oda teszem le a tűt, ahol látszik. Nyilván, hogyha te varrod, akkor látni fogod. Most azért nem látszik, mert színazonos cérnával dolgozok. Leszúrok oda, ahol látom, hogy van az utolsó öltésem. Már ha lebírok. Jó, így. Így. És akkor egy picike oda-vissza, hogy mégis le legyen erősítve, és aztán lehet tovább varni. Megvartam, nem kell kézzel varni, mert befogta, látod? Így, úgyhogy szép lett. Még ki kell ugye vasalnom, meg gomblukat kell ide tegyek, de látod, szépen illeszkedik. Így. Nem szép gomblukat var a gépem, de aztán lehet, hogy megpróbálom egy próba anyagon, de lehet, hogy kézzel fogom kigomblukazni, majd meglátom, még nincs gombom, ezért ez rendhagyó lesz, mert most nem tudom felhúzni, megmutatni neked, de lehet, hogy egy képet egy gombos tűvel mutatok, hogy lásd, hogy milyen lett az eleje, van-e ránc rajta, vagy nincs, de a próbát azt majd egy kis videóban, egy-két napon belül prezentálni fogom neked, jó? Egyébként szép lett, még meg kell vasalni, kihúztam belőle már minden fércet, ezért a közepét is már nem fogom bevasalni, tehát nem élvasalt nadrág lesz. A kis bújtatók, szépen illeszkedik a zseb, nyilván még meg fogom vasalni, szépen illeszkednek a varrás pontok, jó? A hátulja is szép, látod, így, a kis kallantyúk, mutatom a belsejét, ez itt a belseje, szépen illeszkednek azért, jó, hát lehetne még egy picit pontosabb, de szerintem azért ez így eléggé kulturált, ez meg a hátulja, így. Azért jó, hogy nem vartunk bele ebbe a díszítésbe ezzel a színnel, és most azért lesz rendhagyó, mert nem fogok beleugrani, mert ahogy vartam, gondolkodtam, hogy mivel tudnám bemutatni. Hát nyilván ez a kis kollekciónknak még a tavaszi, de hát egy kora őszi is lehet kollekciónknak a része, és nyilván a kollekció darabjaival meg fogom mutatni. De közben eszembe jutott, hogy a meglévő ruhatáramban is tudom alkalmazni, és kiderült, hogy ez egy Jolly Joker nadrág lett,
és meg szeretném mutatni, hogy mi mindennel lehet még fölvenni, és az egy pár perces videót fogok majd készíteni. Egyébként sincs ez még kész, és hogy erre még várni kellene, mert most még el kellene menjek gombért, mert ugye gombom sincs, meg gombjukat is varrok rá, meg még az alját is el kell vágnom, de hát ezek már nem egy olyan nagy dolgok. Nem mondom, hogy fogom csinálni, csak hogy nehogy azt gondolt, hogy nem mondom el. Fölhajtom egyszer így 1 centisen, és utána meg majd így 3 vagy 4 centisen, és úgy fogom kézzel belül elvarni. Tehát ennyire egyszerű, de még ez is idő. Nem húzom ezzel az időt, mert gyakorlatilag maga a nadrág készen van, a bemutatását meg egy picit hosszabbra terveztem, mint a szokásos, bármihez felvehetem. Ezzel be is fejeztem ezt a nadrágot. A legközelebbi videó 1-2 napon belül menni fog. Elmegyek gombért, elkészítem a gombjukat és az alját, és természetesen be fogom mutatni ezt a nadrágot, rajtam is. És akkor látni fogjuk, hogy nincsenek benne húzódások, hanem szépen áll. Megköszönöm a figyelmed és a türelmed, mert azért az jócskán 3 részes, és mind a 3 eléggé hosszú videó, úgyhogy hamarosan jövök a próbával. Addig is csodás őszi napokat kívánok neked, örömteli varrást, és szia!